Köszöntöm Önöket, kedves hallgatók, Majoros Rita vagyok, november 27-e van, csütörtök este 7 óra, ez pedig a mutató. Nyelvoktatás vagy nyelvelsajátítás, tudja mi a különbség? Zvara Dórát, a kaposvári Dora's House tulajdonosát faggatta Sáska Anna-Mari a gyerekkori nyelvtanulásról. Amikor az iskola elkezdődött, akkor műsorunkban már beszéltünk arról, hogy a szülők ilyenkor nem csak az iskolára összpontosítanak, hanem arra is, hogy milyen külön órára járassák a gyereket, ez legyen zene, oktatás, vagy legyen sport, esetleg nyelvoktatás. A nyelvoktatásról beszélgetünk egy kicsit ma bővebben. Mikor érdemes egyáltalán elkezdeni a nyelvoktatást a gyerekkorban? Fontosnak tartom azt, hogy különbséget tegyünk nyelvoktatás és nyelv elsajátítás között. Az én véleményem szerint nagyon fontos kicsikorban elkezdeni, ez akár a születéskor is lehet, viszont ilyenkor nem nyelvoktatásról, meg nyelvtanításról, vagy nyelvtanulásról beszélünk, hanem nyelv elsajátításról, ami azt jelenti, hogy ugyanúgy tanulhatja a második nyelvét is a gyermek, ahogy a saját anyanyelvét. A szülő, vagy akár a pedagógus beszél hozzá egy másik nyelven, mondjuk angolul, akár dalokon, meséken, mondókákon keresztül a gyermek képes arra, hogy kikövetkezteti akár a szabályokat is, és magára szedi a nyelvet. Sarkalatos kérdés, hogy milyen nyelvet válasszunk a gyereknek, melyik az, amelyik igazából könnyebben elsajátítható, vagy van egyáltalán, hogy így meg lehet ezt különböztetni? Ugye minden gyermek a saját anyanyelvét el tudja sajátítani. Van egy ilyen képessége az embernek, hogy bármilyen nyelvet hall, akár egy magyar gyermek, hogyha a kínai közösségbe kerül, el tudja sajátítani azt a nyelvet is, hogyha hallja, és rendszeresen találkozik a nyelvvel. Egy gyermek számára nincs ilyen, hogy nehezebb vagy könnyebb nyelv, mert ő játékosan tanulja, olyan módon, mint az anyanyelvét, tehát hallja, és utána képes elsajátítani, de mindenképpen én javasolnám az angolt azért, mert az az a nyelv, amit a legtöbben beszélnek a világon. Mi az, amit reálisan el lehet várni egy kisgyerektől, hogy ő milyen szintre fejlődhet egy idegen nyelvben azáltal, hogy eljár egy ilyen foglalkozásra vagy nyelvoktatásra? Mindenképpen ugye ez foglalkozás, és ezt úgy kell elképzelni, ezt a foglalkozást, mint mondjuk egy zeneovi, vagy egy játékos mozgásfejlesztő torna. Az egy ráadás, hogy ez angolul zajlik, pedagógus ugye angolul beszél a gyermekekhez, és mivel ők szeretnének részt venni a játékban, meg élvezik a dalokat, ezért az angol, ami a célnyelv, az rögtön a kommunikáció nyelve is lesz, és akarnak beszélni ezen a nyelven. Melyik az a korosztály, amelyik talán a legfogékonyabb az idegen nyelvre? Minél fiatalabb egy gyermek, annál könnyebben tudja elsajátítani a második nyelvet is, mint ahogy az anyanyelvét. Észreveszem a gyermekeken azt, hogy ha már 6 éves, akkor igényli azt, hogy mi is ez magyarul, tehát elkezd hasonlítgatni, ott van benne az igény arra, hogy ő már szeretne fordítgatni. Tehát minél fiatalabb, annál inkább megvan benne az a képesség, hogy ő nem kérdez vissza, hogy ez most mi magyarul, hanem én mutatom neki a tárgyat, mondom neki angolul, és akkor ő azt érti. Amit pedig elvárhatunk a gyerekektől, az pedig ugyanúgy, mint ahogy a magyarban is. Egy kisgyermektől azt várjuk el, hogy először megértse a magyar nyelvet, amikor tanulja, meg hallja. Utána elkezd esetleg mondókázni, vagy dalokat énekelgetni, és szavakban válaszol. Utána a tőmondatokban is erre épül rá az, hogy mindig bővül a szókincse. Ugyanez a tapasztalata a második nyelvnél is, hogyha ilyen játékos formába tudja ezt tanulni, szépen egymásra épülnek ezek a fokozatok. Meg lehet mondani fiatalkorban, hogy melyik az a kisgyerek, akiknek nagyon-nagyon jó a nyelvérzéke, és érdemes akkor tovább gondolva ezt a témát, esetleg egy második vagy harmadik idegen nyelvvel is bevállalni? Ez egy érdekes kérdés, mert úgy gondolom, hogy mindegyik gyermek képes arra, hogy elsajátítson nyelveket, de igazából észreveszem, hogy melyik az a gyerek, aki hamarabb tanul, jobb a memóriája, vagy esetleg jobb a hallása, mert ugyanúgy vissza tudja adni az adott mondatot, vagy dalt, ahogy én is mondom. Tehát igen, van különbség, de pont amiatt, hogy valakinek lehet ez nehezebben megy, azoknak a gyerekeknek még inkább javasolnám, hogy korábban kezdjék el. Az iskoláskorú gyerekeknél ugye az intézményi keretek között kötve van, hogy hány órában tanulja ezt. Aki fiatalabb korban hozná el a gyerekét ezekre a foglalkozásokra, itt milyen intenzitással kell számolni, amivel már egy jól látható és hallható eredményt el lehet érni? Különbséget tehetünk a között, hogyha valaki, egy szülő elhordja a gyermekét heti egyszeri foglalkozásra, mindenképpen ennek is van értelme, mert a gyermek megszereti, és játékosan elsajátítja. Viszont más a cél ebben az esetben, mint amikor mondjuk a szülőnek van ideje, vagy affinitása otthon is foglalkozni a gyermekével, és ez lehet olyan apró dolog, mint bekapcsolja a CD-t, az angol nyelvű dalos CD-t, vagy pedig a meséket angolul nézeti a gyermekével, akkor óriási különbség látható,
tanuló, ha többször találkozik a nyelvvel, és az rendszeres, akkor más célt lehet elérni.